Nem értem azokat az embereket, akik még az ingyen dolgokat is kihagyják, hogy nem érdeklik az ingyen lehetőségek, hogy kipróbáljátok ezeket az olajokat akár saját magatokon, vagy azokon az embereken, akik közel állnak hozzátok, és tudjátok, hogy van valami problémája, de nem tudjátok megoldani. Legyen fejfájás, kialvatlanság, bármi. Az elmúlt egy napban csak 3 ember segítségére tudtam lenni, de viszont én ezt szeretném megnevelni, és szeretnék mindenkinek, aki belefér abba a 10 emberbe, nem tudom, hogy mire vártok még, de írjátok le kommentbe, hogy minta, és küldöm nektek az ilyen kis üvegcsébe összeállított mintacsomagot, de viszont, hogyha van valami esetleg komolyabb problémátok, akkor is elküldöm nektek ezt a mintacsomagot, megpróbálunk ezzel megoldást keresni, de viszont vannak olyan problémák, amire ez nem elég, de utána egy konzultáció keretén belül megbeszéljük, hogy mi lehet és mi is a megoldás arra, hogy mi a problémátok,